De mit csinálsz? De mit csinálsz? Nem vagyok nehéz. Ma emeltem egy csomó. Hát ahhoz képest kevesebb, mint felakadó vagyok. Hát de bakker, elfáradtam benne. 150 kilót emeltem. Na, én meg csak 64. Fú, nagyon fáradt. Most nem esik jól egyébként. De mosolyog akkor jobban. Vagy itt van. De csendőr. Na, gyere! És hogyan ezt így? Fogd meg a lábadat, haj meg így fölkapaszkodod. De mit csinálsz? De mit csinálsz? Hát izé, Ide látsz, rakom a lábadat. hát előre lőttél. De- Ezeket vegyed a behind the scene. Így De van. ne előre hajolj, hanem így. Nem tudom, mit fogok. Emeld a kezed, emeld a kezed. Emeld a kezed. Emeld még egy picit. A lábadat tudod ott emelni, vagy ott az... Ups.